Javában zajlik a marosvásárhelyi Transzilvánia nemzetközi repülőtér kifutópályájának a felújítása. A két kivitelező cég munkásai csak nem megállás nélkül dolgoznak, a határidő ugyanis nagyon szoros. Ezen az ideiglenes úton gördültek be a munkagépek a marosvásárhelyi Transzilvánia nemzetközi repülőtér kifutópályájára. Jelenleg a régi alap feltörése zajlik. A munkagép óriási betonelemeket zúz szét, ezt markológéppel teszik a billenős teherautókra. A kifutópálya különböző részein tucatnyi géppel dolgoznak egyszerre, a cél, hogy mielőbb nekiláthassanak majd az új alap kiöntésének. A munkálatokat a repülőtér igazgatója is folyamatosan felügyeli. Mivel 2 kilométer x 45 méter szélességről beszélünk, ezért elég hosszadalmas, ugye a betonnak a szélessége vagy mélysége az minimum 24 cm, illetve új alapra is kell, új alapot is kell elhelyezni. Párhuzamosan folyik a repülőgép parkoló helynek a betonalapjának a felszedése is, és hát azután kerülhet sor majd az új alapnak az előkészítésére. A munkálatok feladatfüzetének értelmében a versenytárgyalás két győztese mintegy 3,5 hónap alatt kell átadja a felújított kifutópályát, mondja a Maros megyei tanács elnöke. Akkora kötbérek vannak, hogy nem hiszem, hogy azt fel fogja vállalni bárki, hogy azzal játszani tudjon, és a 108 nap alatt be fog kelleni, hogy fejezzék. Gondolom én, hogy megvan nekik a cégpolitikájuk, hogy ezt hogyan fogják befejezni. Legalábbis személyesen leültem mindkét vezérigazgatóval, és mindketten vállalták, hogy maradjunk nyugodtan, mert befejezik. Amennyiben az időjárás is kedvező lesz, a munkálatokat nem kell leállítani, és ebben az esetben akár már december végéig megújulhat a reptéri kifutópálya. A hónap elején egyébként a légikikötő megszerezte az új európai működési engedélyt is, ami azt jelenti, hogy megfelel az Európai Bizottság által megszabott műszaki és adminisztratív feltételeknek.